a derbi a lóversenysport legfontosabb eseménye, az ország legelegánsabb szabadtéri programja. A hagyományos magyar derbit idén 101. alkalommal rendezték meg a Kincsen Parkban. Magyar derbi nagyon izgalmas, 15-en állnak starthoz, 13 mén és 2 kanca, de ezen kívül is volt egy nagyon izgalmas verseny, ez pedig a Patai Sándor emlékverseny, ahol a 2 évesek futnak, akik lehet, hogy jövőre ott lesznek a 102. magyar derbin. Gróf Széchenyi Istvánnak köszönhetjük létét, aki 1827-ben alapította meg hazánkban a lóversenysportot. Mi nagyon jó időben élünk, tavaly volt a 100. magyar derbi, néhány év múlva 200 éves lesz a magyar lóversenysport, úgyhogy azért vagyunk, azért dolgozunk, hogy mindenki jól érezze magát, és hogy a versenylovaknak minél jobb legyen itt a parkban. A versenyek versenyén a Nemzetközi Sportújságíró Szövetség alelnöke, Csisztu Zsuzsa és az Európai Szövetség alelnöke Szőlősi György is részt vett. Nem véletlenül, hiszen a 100. életévébe lépett a hasonlóan tradicionális szervezet. A Nemzetközi Sportújságíró Szövetség 99 éves, éppen ma 99 éve a Párizsi olimpián alapították az elődeink. Egy centenáriumi évet kezd az AIPS, és mi nagyon szerettük volna, hogyha ennek a centenáriumi évnek a nyitó eseményét mi Budapesten rendezhetjük meg. Ez alkalomból ellátogatnak az újonnan átadott Nemzeti Atlétikai Központba is, ahol a nemzetközi sportújságírás krémjének mutatják meg az augusztusi világbajnokság helyszínét. Összeérnek a szálak, egyik nemzetközi sportesemény éri a másikat, mindenki szeret idejönni, mindenki boldog, hogyha itt lehet, és biztos vagyok benne, hogy ez újabb és újabb találkozásokat és újabb ilyen nagyszerű eseményeket szül és hoz a magyar fővárosba. A derbén pedig egy külön futamot szenteltek nekik. 2 órakor az AIPS futam volt, a mi tiszteletünkre rólunk nevezték el. A Patai Sándor emlékverseny 770 ezer forintos összdíjazású futamának tiszteletdíját felajánlották a győztes ló tulajdonosának, idomárjának és lovasának. Meg is tettük az egyik lovat, és eltaláltuk, hogy melyik nyer, úgyhogy azt kell mondanom, hogy az élmény teljes értékű. A lóversenyek elengedhetetlen tartozéka a megjelenés, amelyre idén is nagy hangsúlyt fektettek. Tóris Hajnalka és Dobor Dorina feltörekvő tervezők mutatták be ruha és kalap kollekcióikat, melyeket már a magyar közönség sem rest viselni ezen a rangos eseményen. A derbire, ugye a nyugati országokhoz mérten illik nagyon-nagyon elegánsan, nagy kalapban, extra megjelenéssel jönni, és ezt próbáljuk prezentálni a vendégeknek, és évről évre örömmel tapasztaljuk, hogy bátrabban jönnek a hölgyek és az urak is. Hiszem, hogy egyáltalán nem probléma az, hogy vannak dolgok, aminek a tiszteletét megadjuk. Ezeket a darabokat nem csak a derbin lehet hordani. Szeretnék, hogy az öltözködési kultúra részévé váljanak az egykor igen népszerű kalapok, összhangot alkotva a ruhákkal, amik nem csak a lóversenysport nimbuszát emelhetik.